Gyalogszerrel úton vagyok a vargyasi szurdok felé. Mellettem tehéncsordák legelésznek. Kókat pásztorok nézik őket, bátor kutyák a lábuknál. Mesélek majd ezekről a pásztorkutyákról, medvékről, őzekről, szarvasokról, farkasokról, patakokról, növényekről, az égről, barlangokról, és legfőképpen a garanciális hídról. A Vargyas-szoros elveszett világa. Erdély szívében, a Hargita délnyugati lábánál, a Persányrika-hegység vidékén olykor a szokásosnál is keményebb a tél. A szurdokerdőben mindenütt csend honol, mintha minden élet megszűnt volna a lassan szállingózó hóesésben. A dermesztő hideg a sziklák kisebb üregeit sem kíméli. Ám a barlangok mélyén a pára már nem fagy meg. Apró vízcseppek alakjában csapódik ki a téli álomba szenderült denevérek szőrszálaira. A nagyobb barlangokban ugyanis télen-nyáron állandó fagypont feletti hőmérséklet uralkodik. Ezt a denevérek ki is használják. Több denevérfaj is hibernált állapotban barlangokban vészeli át a telet. E dermedt és élettelennek tűnő szurdokvölgy sziklatornyai, hasadékai és barlangjai meg annyi legendát és titkot őriznek. A szarvascsapat élelem után kutat. Fáradozásukat nem sok siker koronázza. Valakit az éhség ébreszt fel téli álmából, ám hamarosan rá kell jönnie, vajmi kicsi az esély, hogy a hó alatt bármi fogyaszthatót találjon. Szemesnek áll a világ, szól a természet egyik alapigassága. A szarvastetemből mindenki erejéhez és ügyességéhez mérten részesül. A szarkának nincs sok esélye az egerészőjvel szemben. Aki pedig hoppon marad, az a közeli falu felől érkező incsiklandó illatok felé veheti az irányt. A téli csöndet felváltja a tavasz zsongása. Vannak, akik autóval, mások gyalogosan vágnak neki, hogy felfedezzék Erdély lenyűgöző vidékeit. Én az utóbbiakhoz tartozom. Varga Livius vagyok, hivatásos zenész és megszállott természetjáró. Úgy is mondhatnám, amolyan amatőr természetbúvárféle. Gyalogszerrel éppen a Vargyas szurdok felé tartok. A távolban Homoród-Szentpéter és Homoród-Szentpál. És élvezem a napot. Egy kis érdekesség, ezek az esztenák. Ilyen helyekre terelik be a juhokat éjszakára. Hogy nem jön rá a vad, de jön medve is, farkas is, ezért őrzik kutyák. De legalább 10-12 kutya. Na most, ahol ilyet őriznek, a kutyák a környéken minden vadat megesznek, maguk a kutyák. Még a medvebocsot is lebírják. Elég durva kutyák lehetnek. Székelyföld pásztorai évszázadok óta folytatják hagyományos életmódjukat. Legyen nyár vagy tél, nap mint nap együtt élnek, együtt ébrednek és térnek nyugovóra állataikkal és a természettel. Békésen megvannak egymással. Fenntartható gazdálkodást folytatnak, épp csak annyit vesznek el a természettől, amennyit az kínál. Kezd a nap delelőre hágni. Ilyenkor az állatoknak mozdulni sincs kedvük, nemhogy legelni.
Legszívesebben én is megpihennék a tikkasztó hőségben, de akkor napestére sem érném el a szurdokot. Hargita megyét elhagytam, és beléptem Kovászna megyébe. És ahogy elnézem, itt a patak partján egy mélyszégető kemence van. Mélyszégető hely. Fát raknak alá, fogják a mészkövet, alágyújtanak. Ami után kiégett, marad a mész. Lehet oltani, építeni. Ide pakolják a köveket, és itt alul pedig jó begyújtanak. Úgy látom, ez még egy aktív mészégető. Itt lehet is látni a különböző mészköveket. Úgy alapvetően fehéres a színe, de attól függően, hogy milyen ásvány van benne, különböző színűek lehetnek. Ez a vöröses, ez például vastartalmú. Ebből, ha kiég a vas, meg minden egyéb, marad a mész, épül a ház. A Hargita-hegység déli lábánál vulkáni kőzetek ölelésében található Gigászi mészkőrög Székelyföld egyik legnagyobb és leglátványosabb, barlangi üregekben leggazdagabb karsztvidékét rejti. Kőzetei mintegy 150 millió évvel ezelőtt a földtörténeti középidő Júra időszakának végén és a Kréta időszak elején tengeri üledékekből keletkeztek. Mintegy 1,5 millió évvel ezelőtt a jégkorszakban a Vargyas-patak megkezdte völgyének mélyítését, a repedéseken beszivárgó vizek segítségével pedig megindult a barlangok kialakulása is. A patak mai szintjében jelenleg is alakulóban van egy újabb, azaz aktív barlangrendszer. A patakmeder ma mintegy 300 méterrel van mélyebben, mint kialakulásának kezdetén, a jégkorszak elején. A Vargyas-szoros területén a sziklás patakmedertől a szurdokerdőn át a sziklagyepekig és a több magassági szintben elhelyezkedő barlangokig számos élőhely található. Na, végre elértem Vargyasfalut, ami azt jelenti, hogy itt van a Vargyas-patak, ami azt is jelenti, hogy megjöttem. Orbán Balázs írta a 150 évvel ezelőtti Vargyasról, hogy egyike legszebb falvainknak. Egyéb iránt azért is szerettem volna ide látogatni, mert kíváncsi voltam, vajon igaz-e még az állítás. Hát mit mondjak, nem csalódtam. Van egy történetem, vagy egy legendám. Valamikor a közelmúltban Vargyas település kap egy levelet egy osztrák cégtől, amelyben közlik, hogy ezennel lejárt a garancia, amit adtak a hídra. Ugyanis a garancia 100 évvel ezelőtt kelt, és nemrég lejárt. Képzeljük el, hogy Hans oda megy a kis fiókhoz. Na, itt egy 100 éves garanciánk éppen lejárt. Szóval a hídért tovább már nem vállalunk garanciát, de azért áll. Ez az a híd. Imádom. Tehát elértem a patakot is, ementén, a patak mentén elérem a szurdokot. A Vargyas-patak az egyetlen erdővidéki és Kovászna megyei patak, amely a központi Hargitából ered. Forrás ága, a Fekete-patak, a Madéfalvi Hargita oldalán 1500 méter fölé is felnyúlik. Gyors folyású, tiszta vízű, jellegzetes hegyi patak. Medre ennek megfelelően kövekkel, sziklákkal tarkított.
Komoród-Almásnál elválasztja a Persányrika-hegységet a déli Hargita vonulatától, és itt alakította ki nevezetes szurdokvölgyét, a Vargyas-szorost. A szorosban a patak mintegy 4 kilométert tesz meg. E szakaszon a patak esése a 30 métert is eléri. Igen, melegem van, igen, elfáradtam, fölkérdezkedtem egy lovaskocsira, de most már csak pár méter. Isten áldja a kenteket, hogy elhoznak. Hát így. Így érkeztem meg a Vargyas szurdokig. Itt jó lesz, köszönöm, kiszállnék. Minden jó? Na hát megjöttem. Vargyasfalu utolsó házai. Nem sokára megszűnik a civilizáció, és kezdődik a vadon. Imádom az erdélyi tejtermékeket, különösen a sajtokat. Rendkívül ízletesek és változatosak. És persze csodák nincsenek, a titok a tejben rejlik. Még pontosabban a táplálékban, amit a tehenek, birkák, kecskék elfogyasztanak. Azaz a legelők és kaszálók füveiben és virágaiban. Ezt a tájat évszázadok óta ugyanaz a közösség műveli. A gazdálkodási gyakorlat töretlenül öröklődik nemzedékről nemzedékre. Tehát a legelők és kaszálók biológiai sokfélesége a hagyományos művelés által jött létre. És remélhetőleg marad fenn még sokáig, már csak a sajtkedvelők kedvéért is. Persze így nyárderekán ez a biológiai sokféleség még egy amatőr természetbúvárnak sem olyan szembetűnő. Ám ha tavasszal vetődik erre a vándorember, nekem elhihetik, egészen más látvány fogadja. A hegyi legelők, kaszálórétek és művelőik számára a tél, a nyugalom, a pihenés időszaka. Keményebb teleken a juhászok leterelik állataikat a völgyekbe, a tanyák lakói pedig olykor kocsistul, lovastul felkerekednek, hogy tiszteletüket tegyék a néhány kilométerrel arrébb lakó szomszéd portáján. Hólvadás után a tavasz beköszöntével azonban minden megváltozik. Erdély gyepterületei a legfajgazdagabb élőhelyek közé tartoznak Európában. Az évszázadokon át folytatott hagyományos művelés hatására a kaszálókon, legelőkön kiemelkedően sokféle és változatos növény- és állatfaj telepedett meg. Különösen értékesek a keleti Kárpátok hegyi kaszálói, melyeknek nem csak a biodiverzitásuk magas, hanem kiterjedtségük és esztétikai szépségük miatt táji értékük is rendkívüli. A hegyi kaszálók fenntartása csak a hagyományos gazdálkodás folytatása révén biztosítható. Azon a 12 kilométeres útszakaszon bandukolok, ami Vargyasfaluból a Vargyaspatak mentén a természetmegőrzési területig vezet. Hát tanyák, kaszálok, csudavidékek. Remélem nem tör rám valami loncsos kutya. Mindenhol apró patakok csörgedeznek. Szépség és kellem mindenütt. Már igencsak fáradt vagyok, a nap pedig lefelé megy. Majd egy napi gyaloglás után megérkeztem a Vargyas-szoros különleges természetmegőrzési területéhez. Lépjünk be a szentélybe, erre vártunk. Jöhet a nyugalom, jöhetnek a ritkaságok, jöhet a csend, patak, a barlangok. Szevasz, Vargyas-szoros. Vadkifekvések mindenhol, de most már eleget mentem a mai napra. Megérkezem a patakhoz, lerakom a hátizsákomat, megmosakszom a Vargyaspatak vizében, rakok egy jó tüzet, és átgondolom az életemet.
Úgy terveztem, hogy 3 napot töltök majd a legendás szurdokvölgy látnivalóinak felfedezésével. No persze, ha természet anyánk és a medvék is úgy akarják. Na jó, ez csak vicc volt. Azt mondják, hogy errefelé nyáron olyan ritka a medve, mint a fehér holló. Persze. Jó fárasztó nap volt. Igen, csak megéheztem. Imádok egyedül lenni a természetben. Ilyenkor mindig valami fantasztikus szabadságérzést tölt el. Vagy mégsem vagyok egyedül? Mintha járna ott valaki. Vagy valami. Na jó, ha a medvék nincsenek is, más ragadozók még lehetnek. Farkas, hiúz. Lehet, hogy csak egy éjszakát maradok. Minden esetre rakok a tűzre. Vannak, akik akkor indulnak vadászni, amikor az erdő lakóinak többsége már nyugovóra tért. A nesztelen cserkészésben és lopózásban a vadmacska verhetetlen. Rákcsáló legyen a talpán, aki ezeket a lépteket meghallja. Az éhes ragadozó számára még a száraz avar sem jelent akadályt, hogy észrevétlenül közelítse meg zsákmányát. Ám nem csak a vadmacska van ébren. Az erdei tisztásokat éjszakánként gyakran keresik fel a medvék. A barna medvék ugyanis alapvetően éjszakai állatok. Legtöbbször a hangyabolyokat forgatják fel és elfogyasztják a hangyatojásokat, de kedvelik a különféle erdei gyümölcsöket is. A nősténymedvék pedig nem mindig barátságosak fajtársaikhoz. Ha egy másik medvével találkoznak, elég hamar elkergetik. A szurdokerdőben a patak környékén a hűvös éjszakát követően hajnalra mindent friss harmadcseppek borítanak. Jó néhány órába is beletelik, amíg a felkelő napsugarai felszárítják az utolsó cseppet is. Hát elérkeztem a természetmegőrzési terület közvetlen határáig. Innentől kezdve csak gyalogszerrel lehet menni, sokak által elveszett világnak nevezett Vargyas szurdokba. De el nem veszett azért az a világ, mert hogy most is használja az ember, és már az őskőkorban is használta. Menedékül szolgált, lakhelyül szolgált. De ami itt jön, az tényleg egy ékszerdoboz, egy kincsgyűjtemény. A szurdok hídjaira ugyan nincs 100 év garancia, de a foghíjak ellenére biztonságosak. Ugyanis az Elveszett Világ Természetvédelmi Turista és Barlangász Egyesület önkéntesei tartják karban, és ellenőrzik őket a turistautakkal és a barlangokkal együtt. Aki télen keresi fel a szurdokvölgyet, egy megdermedt világgal találkozik. A sekélyebb részeken a patakot vastag jégpáncél borítja, az éjszakai hirtelen lehűlések során pedig a zúgók kövein látványos jégformák alakulnak ki. Ahol a patakvize felgyorsul, a jégtáblák furcsa alakzatot formálnak. Az időkerék paradox képződmény. Az ember úgy érzi, mintha az idő is megdermett volna, és egy örök körforgás részese lenne. Ugyanakkor a jégkereket hajtó, folyamatosan beömlő patak az állandó változást jelzi.
Itt az idő, hogy a megdermedt téli világból visszatérjünk a Szurdok-völgy idilli nyári világába. Egy olyan szakaszon jövök, ahol egész sok barlang és sziklamélyedés van. Ettől és a patak közelségétől itt sokkal párásabb, sokkal hűvösebb a levegő. Mindenhol moha van. Az egész klíma, hát így a nyár derekán itt a legkellemesebb. Hát itt eltévedni aztán nem fogok. Noha turista jelzések elvétve vannak, de nem is hiányoznak. Elég, ha a patakmedret követem. A völgytalpat a pára és hűvös kedvelő fák kísérik végig, leginkább az enyves és hamvas égerrel társult kőrisfák. Magasabban már megjelenik a bükk, a védettebb zugokban pedig a tölgy. A völgy meredek sziklafalait deres csenkeszes vagy benszülött zabfüves nyílt sziklagyepek borítják. A patak a jégkorszaki mészkőfensíkról mintegy 1,5 millió év alatt fűrészelte, véste, vájta át magát mai szintjére, és hozta létre a helyenként 200-300 méter magas sziklafalakat. Gyönyörű, ahogy itt a sziklák között kanyarok, hol elbújik, hol előbukkan a patak. Na, ez egy víznyelő. Ezek azok a kis rések, hasadékok, ahol eltűnik a víz. És aztán egy másik helyen pedig újra csatlakozik a folyóhoz, a kettő között pedig egy járatban megy, mélyít egy barlangot, új barlang készül. 40-150 ezer év múlva, esetleg 2 millió év múlva ez már lehet, hogy egy 5 méter magasan lévő barlang lesz. Korábban már emlegettem Orbán Balást, aki székelyföldi bolyongásai során természetesen ide is eljutott. És mintegy 1,5 évszázaddal ezelőtt ezt írta a Szurdokról. Függélyesen hanyatló sziklafalak közt 1000 lábnyi mélységben az összeszorított vargyasnak zúgása visszhangzik. A nagyszerű hegyrepedésnek csigaszerűleg kanyargó meredek oldalaiba sötét barlangok üregei tátongnak. Kétfelől óriási sziklahegyek emelkednek, félelmes magasságig. Hát úgy tűnik, itt azóta semmi sem változott. Itt pedig látszik, ahogyan a víz kilép a sziklából, mintha egy forrás lenne, a szikla oldalból kifelé áramlik a patakvíz. És újra csatlakozik a patak fő vonalához. A patakvölgy talpának élővilága csaknem a kaszáló rétekével vetekszik. Különféle gyógynövények mellett az ajnövényzetben ott pompázik a Kaukázusból átkerült közismert teleki virág. A víz fölé behajló ágakon gyakori vendég a színpompás hegyi billegető, valamint a nem kevésbé látványos ruhát viselő kék szitakötő. Az őszi rózsafélék családjába tartozó vörös acsalapú, más néven kalaplapú vagy nagy szattyú, évelő gyógynövény szintén a hegyvidéki patakok, források partjait kedveli. A vízirigó soha nem a zavarosban halászik. A kristálytiszta vizeket részesíti előnyben. A barázda billegető tudja, hogy akadzsákmány bőven a levegőben is, felesleges próbatétel lenne számára a merülés. A víz felett lebegő terüly-terüly asztalkámat rögvest ki is használja. Akárcsak a hegyi billegető. A sikert látva a vízirigó, mintha egy pillanatra elbizonytalanodni látszana. De aztán vesz egy mély levegőt, és már is zsákmányol valamit. De vajon mit? A víz alatt is valódi terüly-terüly asztalkám kínálkozik.
több se kell a vízirigónak. Megragadja, a felszínre viszi, majd az előkészítőnek kinevezett kövön feltöri, megpucolja és kiklopfolja. Aztán irány a fészek, a vacsora tálalva. A folyó által fellazított és kirakott homokban kiválóan megmaradnak az erre járt állatok nyomai. És itt van egy pad, kiváló bakkancsnyomok, sajnos egy-két szemét. Na, ott viszont van valami. Ez vidra! Ez vidranyom! Jellegzetes kis nyomok. Ott egyértelműbb, ahol körömnyom is van benne. Itt a hódnak a nyoma. Itt látszik is a hódnak a rágás nyoma. Ez nem fejsze, nem macséte. Ezt kérem, hódfognyom. Bár a természetben alapszabály, hogy ne rövidítsünk, jártutat a járatban, el ne hagyd. De nem bírom ki, hogy ki ne próbáljam ezt a hódhidat, de legalábbis ezt a természetes dőlést. De itt van egy hódnyom, amit annyira vártam. Látszik, ahogyan kijött a vízből. Ez itt a faroknyoma, ahogy húzza. Első lábnyom. És a hátsó lábnyom. Mesélik a helyiek, hogy nagy árvizek idején 1,5 méter magas hódvárakat cipel magával az áradat. Hát igen, amikor a hegyekben elkezd olvadni, itt nem egy patakocska van, hanem egy haragvó, zúgó kis szörnyeteg. Nem csak a patakmeder fenekén, hanem a vízben is hemzseg az élet. A Vargyas patak halai között az erdélyi hegyvidéki patakok jellemző halait találjuk. A sebespisztrángot, a fürgecsellét, a sújtásos küszt és a különös nevű, olykor ördöghalnak is nevezett botos kölöntét. Ez utóbbi neve onnan ered, hogy régebben botra erősített villával szigonyozták meg. Táplálék tehát akad a patakban is bőven, már csak a tapasztalt halászok hiányoznak a sorból. Nem csak az alkonyati fürdőzés kedvéért jöttem ám be, hanem azért is, mert látok egy barlangot. Ó, itt egész mély, már úsznom kell. Igen, itt embermély a víz. És különböző kövek. Jó, egykezes úszás megvolt. Itt a vidra ürülék. Nézzük csak meg, mik vannak benne. Apró szálkák, ami azt jelenti, hogy kis halakat evett. Ez várható volt ebben a környezetben, ahol egy ekkora medencéjük van úszni. Nyilván a legtöbb a hal lesz a zsákmánya. Halvacsorája volt. Nyáron egész kellemes itt hűsölni. Azért kíváncsi lennék, vajon a vidrák mit csinálnak mondjuk télen. A tél kellős közepén, amikor a patak vize teljesen befagy, kevesebb a túrázó, háborítatlan a szoros. Ilyenkor a vidrák még nappal is jobban előmerészkednek. A fiatal vidrát a száraz ág láthatóan teljesen lefoglalja. A partról anyja vigyázó szemei figyelik. A nyílt terepen a kölyök egy nagyobb ragadozó madár könnyű prédájává válhat. Biztos, ami biztos, jobb, ha egy felnőtt is a közelben tartózkodik. Két vidrával már nem lenne olyan egyszerű megküzdeni. A nyár beköszöntével a zsákmányejtés is könnyebb,
Újra rá lehet térni a télen többnyire nélkülözött halmenüre. A kölykök bizonyára örülnek majd a friss fogásnak. Amint megpillantják anyjukat, a kölykök nyomban belevetik magukat a vízbe. Jót tesz egy kis testmozgás ebéd előtt. 2 patakkanyarral arrébb egy kövön apjuk rákcsálja frissen ejtett zsákmányát. Az év nagy részében magányosan él, csupán párzási időszakban látogat haza. Nem akarok meglepni egy medvét se! Na, itt dől ki a hideg. Itt a gyökér alatt egy picit. Oda teszem a kezem, látszódjon a mérete. Jó tenyérnie. Jó tenyérni a lyuk, csak úgy a hegy oldalában, és jön a hideg, jön a hideg. Szerintem talán még a patakkal is találkozik ez a levegő valahol benne a szikla gyomrában. Micsoda csodálatos kis alakulatok, ezt imádom. Fedezzük fel. Csak medve ne jöjjön. Jékumó. Itt fönt 2 lépésre újra 20 fok van. Na most aztán csak ugyan egy hamisítatlan, valódi szurdokerdőbe csöppentem. Jó nedvesít minden, mintha szivacson lépkednék. Amerre nézek, mindenütt moha. Moha-moha hátán. Alul is moha, fölül is moha. De nem ám egyféle, még csak nem is 2 vagy 3 faj, hanem legalább 10 vagy még annál is több. Mondhatnám úgy is, hogy a mohától nem látni az erdőt. Érdekes, hogy itt már melegszik az idő. A patak fölött vagyok. Jó 10 méterrel, vagy még kicsivel többel. Már itt nem annyira erős az a párás, nedves, hűvösebb levegő. Mutatok egy érdekes növény. Az a neve, hogy ördögborda. Simán lepáfrányoztam volna. Messziről. Ezt is imádom az erdőbe. Itt egy fa. Régi és nagyon él, pedig ő már sajnos elpusztult. De gomba van rajta, darázsfészek, és valaki nagyon komolyan farag odafönt, hogy az egész törzse be van borítva fűrészporral. Na, hát erőltessük még egy kicsit a menetet. Legyen nyár vagy legyen tél, a szurdokerdőben mindig történik valami. A vadmacska télire vastagabb bundát növeszt. Az álhatatos cserkész léptei a friss, ropogós hóban is ugyanolyan nesztelenek, mint nyáron az avarban. Ám most, tél lévén, a vadmacska nappal vadászik. Rendkívül jó a hallása és a szaglása. A rákcsálókat még a hó alól is kiszagolja. A kitartásnak pedig meg is van az eredménye. A kopácsolás azt jelzi, vége a télnek. Az apró medvebocs először bújik elő a medveódúból a napvilágra. Testvérei már jó ideje hancóroznak idekinn. A medvék gyakran fák gyökerei közé ássák be magukat télire. A medvemama árgus szemekkel figyeli legkisebb csemetéjének a napvilágon tett első lépéseit. 2 szemmel, 3 élénk bocsot szemmel tartani, még a medvemama számára sem kis próbatételt jelent. A szurdokban a medvék sokszor barlangokban, üregekben töltik a telet, ezért télen óvatosan kell megközelíteni a barlangokat, hasadékokat. A szoros lejtőiről és a patakról
eltűnt az utolsó hófolt is. A szurdokerdő lassan megelevenedik. A hosszú téli álomból felébredt állatok elindulnak, hogy táplálékot keressenek maguknak. Megjött a tavasz. A szurdokerdő fái a természet törvényeinek engedelmeskednek. A telet átvészelő fiatalok lombot eresztenek, az öregek pedig korhadó testükkel új életeket táplálnak. A fodros gólyaorr a késő tavaszi szurdokerdő legkarakteresebb virága. Alkonyodik. Ez itt pedig egy vadváltó, ugye, ahol az egyik fajta élőhelyből átugranak a másikba, például a sűrűből a ritkásba, itt pedig lejárnak inni. Ez a kis vadcsapás, úgyhogy a fa, ami itt van az útban, pont kiváló lesz arra, hogy egy kameracsapdát elhelyezzek, mert ugye köztudomású, hogy én így vadászom a képekre. Még kihelyezek egy párat a pataknál, meg ott följebb, aztán eltűnök, mert már indul a medve meg a borz ilyenkor. Őket is le akarom kapni, esetleg vidrát. A kameracsapdáim infrakamerák, amelyek mozgásra és sötétben kapcsolnak be. Bármi, ami előttük megmozdul, az 1 másodpercen belül már rögzítve is van. Na, egy vaddisznó. Üsölni jött, vagy csak az esti mosakodás? Szeva hótpajtás. Rókakoma? Na vajon sikerül-e száraz lábbal átkelni? Éjszaka ez nem is olyan könnyű mutatvány. Hoppá, csak sikerült. Egy medve. Nem hiszem el. Na ennyit a fehér rollóról. Újabb vaddisznó. És még egy. Még egy. Ez egy egész konda. Vajon hova tartanak ezek csapatostul? Na, ez már kola reggeli kép lesz. Egy őszbak. A szaknyomában pedig hiúz. Ez őrült szerencse. Na nézzük az utolsót. Egy gímszarvas bika. Hát ez nem volt semmi. Ez egy igazi vadkereszteződés volt. Íme a természetes erózió egy tipikus példája. Az állandóan fagytól, széltől, mi egyébtől kopó sziklafal, róla sziklák itt görögnek alá, egészen a patakig, hogy aztán a patak tovább sodorja őket. Mivel ez a kőfolyás állandóan mozgásban van, ezért az élet nem igen tud rajta megtelepedni. Egyébként állandóan meglep ez a szurdokvölgy. Pár métert arrébb megyek, följebb vagy lejjebb, már teljesen más klimatikus viszonyok vannak, amit a növényzet változása is jelez. A szurdokat egy kicsit úgy deréktájról, vagy tércszintről megszemlélni, hát így is gyönyörű. Tornyok, oszlopok, mészkőből, és a folyton, türelmesen vájó patak. Az ott zúg, csörgedez, változtatja a klímát, és rejtegeti előlem a vidrákat. A meredek sziklafalak mentén felszálló meleg levegőt, a termiket nem csak a siklóernyősök, hanem a ragadozó madarak is kihasználják. ...80 méterrel a mai patak-szint fölött járunk. Mintegy 1 millió évvel ezelőtt az ős vargyas patak vájta ezeket az üregeket, folyosókat, alagutakat. A szikla repedéseit kihasználva kavics hordalékával véste, csiszolta, marta bele magát a kőzetbe, teraszokat, párkányokat, fülkéket alakított ki magának. A szurdokvölgyben különböző magasságokban eddig 122 kisebb-nagyobb barlangot tártak fel.
Írásos emlékek bizonyítják, hogy a völgy és a barlangok rejtekhelyei voltak a környékbeli falvak lakóinak az idegen hadak dúlása idején. Ősemberek, de magasan laktok. Falu népe, de magasan bújtok. Oh. Denevérek lakhelye, megjöttem. Öltözzünk át barlangászba. Itt azért más a klíma. A keleti Kárpátok vonulatának leghosszabb és legismertebb barlangjában, az Orbán Balázs vagy Almási barlangban, vagy egyszerűen a Kőlikban vagyok. Az Orbán Balázs barlang Erdély legelőször felkutatott és feltérképezett barlangja. 1835-ben Nagykedei Fekete István udvarhelyszék földmérő mérnöke készítette el a barlang első aljrajzát. A barlang máig feltárt járatainak összhossza 1527 méter. A közelmúlt kiemelkedő barlangkutatójaként Dénes István geológus munkássága meghatározó volt a Vargyasszurdok és az Almási barlangrendszer feltérképezésében. Az 1971-ben a Baróti Középiskola tanulóiból alakult Ursus Speleus barlangász csoport tagjai 2,5 évtizednyi működésük alatt szerteágazó barlangtani kutatásokat és társadalmi munkát végeztek a Vargyas-szorosban. A szoros két oldalának rendszeres és aprólékos átfésülése után több eddig ismeretlen barlangot fedeztek fel. Az Orbán Balázs barlangban már számos jégkorszaki állat, csont és fogmaradványait, köztük a barlangi medve teljes csontvázát is megtalálták. Azért fura érzés, hogy ugyanezen a ponton lehet, hogy feküdt egy barlangi oroszlán. Itt kucorogtak a gyerekek, amikor jött a tatár. A bejárathoz közel a húzatban kiválóan tudnak vadászni a pókok. Mindenhol pókokat látok. Az összes falon pók van, és nem is kicsik, és nem is csak egyféle. A kintről beszökő rovarokat itt még jó eséllyel elkapják. Már amelyiket a denevérek nem kapják el. Ezek itt többnyire barlangi zugpókok, meglehetősen gyorsak. Azt mondják a szakértők, hogy sebességük a hálójukban elérheti az óránkénti 2 kilométert. Na, akkor én nyertem. Én legalább 4-et tudok kényelmesen sétálva megtenni. A hálóikat teljesen véletlenszerűen helyezik el, méretük pedig a pók méretének 100-szorosát is elérheti. Mintha én mondjuk egy 175 méteres hálóval halásznék. Azért hívják őket zugpóknak, mert hálóik tölcsérszerűen szűk fészkükbe vezetnek. Ja, és még valami. Marásuk az emberre nem veszélyes. Azért én most nem simogatom meg őket. Vízcseppek mindenütt. Olyan, mintha millió apró ezüst szemcse lenne a falon. Egyébként ezüstteremnek is hívják. Ezt kérem víz, ami egy mészkőbarlangban azért nem túl ritka. A függőcseppkövek úgy keletkeznek, hogy a mészkő repedésein átszivárgó vizek a talajból felvett széndioxid segítségével a kőzet kálciumkarbonát tartalmát kioldják, majd az üregbe jutva a mennyezeten a mész kiválik. Az aljzaton létrejött teraszos méztufagátak és medencék a lassan áramló barlangi patakok meszes vizéből rakódtak le. Hát itt egy nagyon alacsony kis átjáró. Itt átpréselem magam, és most már egész közel vagyok a denevérekhez, érzem. Az isteni barlangi szórakozás, a kúszás. Ki nem szeret kúszni, az nem menjen barlangásznak. Hála Istennek, a tériszonyom az erősebb, mint a klausztrofóbiám. Már látom is őket. Most akkor a kamera lesz az előretolt helyőrség. Magam előtt tonom. Már érzem is a guanó fertelmes szagát. Itt mellettem röpködnek el. Olyan gyorsan, hogy ezt semmi sem a kamera nem látja, csak hallom a szárnyaik suhogását, és
ahogy meglibbentenek engem is. Tökéletesen kikerülvén engem és a sisakomat. Hát megérte bekúszni, de ilyen sűrűn még nem láttam sehol denevéreket. De érződik a guanó szaga, rendkívül párás a levegő, ugyanakkor ez a 9-10 fokos hőmérséklet van, az egész évben így van. Úgyhogy nem is csodálom, hogy a fagy elől olyan denevérfajok is beköltöznek ide, akik egyébként nem barlangban laknak, fán, meg épületekben élő denevérek. Télire ide behúzódnak, akkor mennyi denevér lehet. Na, még egy kicsit kukkantsunk rájuk. A Vargyas-szoros barlangjai 19 denevérfaj jelentős állományának nyújtanak szállás és élőhelyet. A barlangban található a Keleti-Kárpátok egyik legnagyobb denevérkolóniája. Ez a tavacska szemmel láthatóan most is formálódik, akárcsak az árokszerű vájat. A domb pedig guanóból áll, denevér guanóból. Valószínűleg több tízezernyi denevér produkálta több évtized, netán évszázad során. És van itt más is. Szinte az egész dombot beborítják. Gombafonalak. Egy egész gombatelep. A fonalszálak végén szabályos zöld gömböcskék. Pont, mint a szőlőszemek. A zöld zsákban, mintha mozogna valami. Peték, mégpedig ugróvillások petéi. Egy barlangi ugróvillás. Még egy, és még egy egész kolónia. A gombafonalakkal táplálkoznak. A gombák bontják le az összes barlangi szerves anyagot. Persze, ha bírnák az iramot a denevérekkel. Harmadik, egyben utolsó éjszakám a szurdokban. Pedig már éppen kezdtem belejönni. Na hát ilyen korán még nem is keltem. A Vargyas mentén gyalogolok. Rettenetesen hajnalban, és nagyon félek. De ezt le kell küzdeni. Mert ugye a bátorság nem a félelem hiánya, hanem annak leküzdése. Nem fogják elhinni. Medvelesre indulok. Állítólag onnan fentről könnyen észre lehet venni őket. Csak hát ők is könnyen észrevehetnek engem. A medveles csöndesebb. Elfoglaltság, mint a horgászat. Ott van! Egy igazi, élő, hamisítatlan medve. Egy valódi barna medve. Nem is akarom elhinni. Megtörtént. Életem első medvéjét megláttam. Nem könyvben, nem tévében, nem moziban. Nagyon-nagyon nagy élmény. Mint ha reggelizne. Igen. Igen, határozottan egy bokrot vagy egy fát tépdes. Ha jól látom, vadkörte. Azaz vackor. Na, azt hiszem, ennyi volt. De meg volt. Az első medvém. Még egy darabig hágnom kell, aztán megnézzük ezt a gyönyörű szorost felülnézetből, legalábbis egy magasabb pontjáról. Rengeteg medvekifekvés van itt is. Éjszakánként kedvelhetik ezt a medvék.
De amúgy turista ösvény, szóval nem a legháborítatlanabb. Autóval viszont ide képtelenség feljönni. Aki jön kaszálni, kis szekérrel 2 lóval föl tud jutni. A sziklagyepek lakói a vargyasszoros növénytani gyöngyszemei közé tartoznak. Sokan közülük ritkák vagy veszélyeztetettek. Ilyen például a pozsgás hajfelkövi rózsa vagy a magyar nőszirom. No hát, fönn vagyok, ha nem is a legmagasabb pontján, de azért egy igen-igen magas pontra hágtam. A vargyas szurdok felülről, gyönyörű. Alattam sziklagyepek, ezernyi fűszeres illat a sok-sok gyógynövényből, ami itt terem. De hát nem csak a lélegzetem, a szavam is eláll. Hát számomra véget ért a vargyasi kaland. Egyelőre 100 csodát láttam, még millió várt volna rám. Jöjjön el mindenki ide, és vigyázzon rám mindenki.